Welcome everyone at the Steering Algorithm Development presentation of the IPAS Academy. My name is Imre Benyó, I'm the department leader of the Systems and Vehicle Dynamics department of the EE Competence Center of ThyssenKrupp Presta, located at Budapest. The aim of this presentation is to give a very short overview of the process, how the steering algorithms are developed. Sok szeretettel üdvözlöm a nézőt, Magyar Márton vagyok, és az információbiztonsági képzést tartom meg. A szolgáltatás megtagadásos támadásoknak lehet például eredménye az, hogy üzleti szolgáltatások vagy tevékenységek részlegesen vagy teljesen leállnak, tehát például az említett elektromos vezeték elvágása esetén akár a teljes szervezeti tevékenység megakasztható. Az épületben a Presta munkatársain kívül idegenek kíséret nélkül nem tartózkodhatnak. Tehát, ha az épületben belépőkártya nélkül, vagy vendégkártya nélkül közlekedő ismeretlen személyt látsz, akkor kérlek, kérdezd meg, hogy tudsz-e neki segíteni, kihez érkezett. Amennyiben meg tud nevezni egy kollégát, akkor kísérd oda, ha nem tud, akkor a földszintre a biztonsági őrökhöz kell őt kísérni.